Sziasztok! A mai videóban folytatjuk az andalusz kalandunkat, és elmegyünk Cádizba, de előtte megnézzük Tarifát, ahonnan rálátni Afrikára. Szép legyen ám az a szélvédő. Jól ki fogunk látni a kocsiból. És jó videókat tudunk majd róla csinálni. A tájról. Na, szia! Ott van Afrika! Szia, Afrika! Mit szólsz hozzá? Először látod Afrikát. Igen, még nem voltam, de majd oda is megyünk. Csak nem most. Ez is egy jó élmény. Az ember így megy, és akkor egyszer csak megpillantja a hegyekből, Európából Afrikát. Az ott Tangier, vagy hogy a fenébe kell mondani? Tangier? Tangier. Az vagy Tangier? Mindegy, az a lényeg, hogy az ott Marokkó. Egészen pontosan. Amikor jöttünk errefelé, akkor láttunk Gibraltárt is, de úgy gondoltuk, hogy azt nem keverjük bele ebbe a videóba, és az időnk sem engedi sajnos, hogy átmenjünk, úgyhogy majd azt egy másik alkalommal fogjuk megmutatni nektek. Aztán pedig jöttünk még beljebb, még délebbre, és láttuk Afrikát, és ez nekünk egy hatalmas nagy élmény volt, mert először láttuk élőben a kontinenst. Most itt az óceánnál fogunk egy kicsit végigkalandozni, de előtte megálltunk itt a Lidlbe, ahol már tele van a parkoló marokkói rendszámú autókkal, meg külföldiekkel, ugyanis innen is megy át többek között a Kom, Tangierba vagy Tangerbe. Most pedig lemegyünk kocsival a belvárosba, kicsit sétálunk Tarifa utcáin. Elég szeles az idő itt Tarifában, ezért is szeretik az ide látogató turisták, mert tudnak a hullámokon szörfözni, meg élvezhetik ezt a gyönyörű, szép homokos tengerpartot, amit majd mindjárt megmutatunk, de előtte egy érdekesség. Sehol az ég egyatt a világon nincs parkolási lehetőség itt Tarifában. Mit csinálunk mi? Ide bejöttünk a lakóházak közé, és észrevettük, hogy van ide téve ilyen betonlap, vagy én nem tudom micsoda ez. Mindegy is, és ide fölugrattunk a kocsival, és ide megálltunk. Valószínűleg amikor nyáron főszezon van, akkor más is ide parkol fel. Remélem, hogy amikor visszajövünk, még itt lesznek ezek a betonok, különben nagy gázzal onnan a faltól le kell, hogy ugrassunk majd. De mi az előnye? Üres a parkoló. Na, jól van. Tarifának egy gyönyörű, finom homokos tengerpartja van. Én tényleg érzem itt a lábam között, hogy ez már majdnem, már olyan finom, puha, mint Sarasotában, de még mindig nem az igazi. És itt nagyon szeretnek szörfözni, hogyha olyan az időjárás, és fürdeni. És most is fürdenek annak ellenére, hogy még azért nem melegedett át annyira az óceán. Nézzük meg akkor, hogy mennyire hideg a víz. Szerintem nagyon hideg. Nagyon hideg a víz. Úristen, ez nagyon. Szerintem ilyen 13-14 fokos lehet. Jézus, Atya Úristen. Ez brutál hideg. Na mindegy, ott van egy világító torony azon a félszigeten, és emögött pedig Afrika. Ott lehet is látni hátul, közben igen. Itt a papucs a kezemben, ott hátul, az ott végig Afrika. Afrika! A város a nevét egy berber hadvezérről kapta. Ő vezette először a hadjáratokat, a mórokat ide, és akkor onnantól kezdődtek meg ezek az afrikai kapcsolatok, amik ugye azóta is tartanak. Ez pedig itt a tarifai Tiki bár. Húha! De most felújítják, nem? Ott egy ilyen markoló mögötte. Aha. Ugye akiről kapta Tarifa a nevét, Tarif ibn Malik, ahogy a Merci is említette, ő egy berber hadvezér volt, és azért is fontos megemlítenünk még egyszer őt, mert itt szálltak először partra 710-ben, és innen indultak el
a kontinens belseje felé, és innen kezdték el a hódító körútjukat. Tehát minden ide vezethető vissza, Tarifába. És akkor egy pár szót a gibraltári szorosról, ugye, mert itt Tarifa is ahhoz közel van. Ugye az élővilág is nagyon fontos, mielőtt beszélünk a kereskedelmi útvonal fontosságáról. Méghozzá az, hogy rengeteg bálnának és cetfélének ez itt az útvonala, erre úsznak el. Úgyhogy ha esetleg van rá időtök, vagy megengedhetitek magatoknak, akkor Gibraltárról, vagy akár innen a környékről el lehet menni Bálna, illetve Cetlesre is, valamint delfinek is vannak itt. Fontos kereskedelmi útvonal is Gibraltár, illetve a gibraltári szoros egészen pontosan. Évszázadokra visszamenőleg mindig is egy jó kereskedelmi útvonal volt a másik kontinens, Afrika és Európa között. A kalózoknak is ez volt a jó támadási célpontjuk, a kereskedelmi hajókat kizsákmányolni, illetve ugye hosszú évszázados vita volt mindig a britek és a spanyolok között, hogy éppen kinek a fennhatósága alatt legyen az a terület. És az idők elmúlásával ugye folyamatosan helyet cserélt a két nemzet között a fennhatóság a gibraltári szoros felett. Ugye jelenleg a britekhez tartozik, egy nagyon jól védett útvonal lett belőle, mert 1713-ban a britek, amikor átvették a fennhatóságát a gibraltári szorosnak, illetve annak a résznek, akkor ugye a korona alá került ez az egész rész, és megerősítették a haditengerészetükkel a gibraltári szorosnak a védelmét, és az évtizedek, évszázadok során folyamatosan elkezdtek csökkenni a kalóztámadások is. De hogyan is került egyébként a britekhez? Hát az Utrechti béke folyamán ugye aláírták ezt a békeszerződést, és hozzájuk került a korona gyarmata lett tulajdonképpen a gibraltári kis félsziget. És itt pedig a kikötő, Tarifa kikötője, ahonnan naponta többször indulnak a két kontinens között hajók, így lehetőségetek nyílik nektek is, hogyha itt jártok, hogy átmenjetek Marokkóba. Ez az erőd pedig fontos szerepet játszott a mór támadásokban, Guzmán el Bueno erődje. Szerintem érdemes volt ide ellátogatni, Spanyolország legdélebbi városába, mert így még jobban megismerhettük az egész történetet. És innen, ebből a 10. századi erődből indult a csomó mór támadás, ugye ezt ide felépítették maguknak, és innen, hogy ugye Tarifát és a környékét védelmezni tudják, innen aztán hatoltak be a kontinens belseje felé, és mentek Portyázó körútra. Nézd! Erre mondják azt, hogy már ketten vagyunk egy ott. bolond 100-at csinál. Igen? Aha. Hát most nem. akkor nyíltan itt mindenki előtt azt mondtad rám, hogy én bolond vagyok. Na jó, nem. Nem baj. Bolond, de boldog. És most leszágult. A biztonság kedvéért azért nézem, hogy minden oké legyen. Balra! Jó! Nagyon jó! Most menjünk, hagyjuk el a tett helyszínét. Megérkeztünk Cádizba, és egy hatalmas nagy óceánjáró hajót látunk itt az óceánon. Meg fogjuk nézni egy kicsit közelebbről, mert ekkorát még ilyen közelről nem láttunk. És a parkolás most ingyen van, mert siesta idő van, és meg tudtunk állni az utcán, úgyhogy szerintem ez tök jó. Van ez a hajó, bent áll a kikötőbe, és rengeteg férőhely van, valószínűleg nem sokára fog indulni, de mondjuk én személy szerint nem biztos, hogy mennék egy ilyen hajóval, mert tele van ugye turistákkal, és amikor megállsz a kikötőbe, akkor együtt kell mennetek velük busszal, meg van határozva az időd, amit a városokban tölthetsz, és ugye a városok is meg vannak határozva, hogy miket néztek meg. Esetleg a nagy kivétel lenne egy ilyen karib térségi utazás a számomra, de egyéb az valahogy nálam nem jöhet szóba. Na és nálad? Vagy nálatok?
Én szívesen mennék el egy ilyen dél-amerikai körútra, vagy egy karib-tengeri körútra, az nagyon érdekelne. Tomi imádja a papagájokat, és most így csipegetnek előttünk, nézd meg, így a kezével így megfogta azt a levelet, és akkor úgy eszegeti. Marha jó. Milyen aranyosak. Itt elcsipegetnek a fűbe. Ahol a papagájok voltak, az egy hatalmas nagy napsütötte tér volt, tarkítva fákkal, hogy árnyékot adjanak, és most bejöttünk egy szűk utcába, ami nagyon hűvös, és ez most így nagyon jó a 30 fokba. Nézd, gumicukor. Igen. Van sok helyen ilyen cukorbolt, ilyen kalózok kincsei jellegű, és régen, mikor általános iskolában voltunk, akkor a szünetben csomóan mentek ilyen cukrot venni, és akkor egyesével azt a hosszú csíkot 20 forintért megvették, aztán mindenki oda ment kunyizni, akinek volt ilyenje, hogy nekem is adjál egy kis darabot, és akkor egy ilyen kis körömnyi szeletet letépett a csórinak, azt odaadta, azt mindenki boldog volt. Nálatok is volt ilyen? Igen, és ilyen szalvétára tették mindig rá. Voltak ezek a savanyú cukrok, én mondjuk azokat szerettem a legjobban, a savanyúakat, és akkor mindenki cuppogott a szünetbe. Nézd, milyen régi toronyépület van itt, igen. Ilyen toronyóra. És szól a spanyol gitár, illetve itt is vannak papagájok a téren. Pedig ez még nem is a főtér, és milyen jó hangulata van. Igen. Tök jó. Cádiz alapításával kapcsolatban a történelem és a legendák keverednek, ugyanis a legenda szerint ezt a várost Heraklész, azaz maga Herkules alapította, azonban a történelemben a valóság meg a különböző tények azt bizonyítják, hogy a föníciaiak alapították. És hogyha már a föníciaiak szóba jöttek, akkor azt is el kell, hogy mondjuk, hogy a föníciai kolónia megalapította ugye Krisztus előtt 1100-ban Gadízt, ugye ők így nevezték el, ami annyit tesz magyarul, hogy erőd, és aztán az ókori rómaiakhoz vándorolt a város. Ugye ők jöttek ide, ők foglalták el, és bekapcsolták aztán a birodalomnak az életébe, ezen munkálkodtak, hogy szerves részét képezze a római birodalomnak Gadíz. Akkor ide is értünk a belvárosba, a piachoz. Nézzétek meg, teljes egészében kőből épült. Mondjuk a malagaihoz hozzá hasonlítva, szerintem a malagái sokkal stílusosabb, sokkal jobban néz ki. De ez is nagyon régóta áll már itt. És a piacon mindig van mosdó. Úgyhogy itt el lehet menni, ezt jól jegyezzétek meg, hogy akármelyik spanyol városba jártok, a piacon el tudtok menni ingyen mosdóba, viszonylag kultúrált körülmények között. És ez milyen jó, hogy lejössz a piacra, bevásárolsz, utána pedig leülsz ide, és iszol egyet, eszel valamit, és beszélgetsz. És nagyon jól érzik magukat az emberek. Milyen érdekes ez a fal, nézd meg, hogy kagylók vannak benne. Marha jó. Nagyon szeretem az ilyesmit. Húha, oda nézd, milyen vérebek, azt a mindenit. Fuego en mi corazón, fuego en mi alma. Ez a katedrális a 18. században épült, és a legnagyobb különlegesség az aranyszínű kupolája. A messziről lehet látni, hogyha közelítesz autóval vagy hajóval, akkor ezt biztos, hogy észreveszed. Nézd azt a kis utcát, tök különleges, hogy ilyen kőfal van. Amúgy Cádiz körbeveszi egy hatalmas nagy kőfal. Remélem, hogy
azt is meg fogjuk tudni nektek mutatni. Cada noche es más amorosa. Nuestro amor por siempre vivirá. Bejöttünk a Római Színházba, ami igazából egy ház. Itt vagyunk most a belső téren, teljesen ingyenes volt a belépő, csak meg kellett mondani, hogy honnan jöttünk, és menjünk le akkor a lépcsőn, és nézzük meg. Ez a Római Színház Andalúzia legősibb római maradványa, de csak a 20. században fedezték fel egészen véletlenül, amikor városi lakásokat akartak felépíteni. Mi is onnan a kis utcából jöttünk fel az egyik lakóházon keresztül, tehát ezeket felépítették olyan az 1980-as évek környékén, és utána pedig ezt itt hagyták, természetesen, miért is bontották volna el, hiszen most meg tudják nekünk mutatni. És ugye nem ez volt itt a nézőtér, hanem a nézőtér, az itt látható a másik oldalon, hogy itt ültek le, és akár 10 000 ember is elférhetett ide, és ugye ide is visszavezethető, egykor itt virágzott a római birodalom. Ez itt a polgár Jenő hivatal. A polgár úrhoz, a Jenőhöz. Szegény galambok elbántak az arcával annak a szobornak. És nem azért fehér, mert pantomimes. Ez pedig itt mellettem a La Caleta strand, a helyiek nagyon szeretik, rengetegen napoznak. A vízbe kevesebben vannak viszont, hiszen ahogy előbb is bementünk a vízbe, elég hideg volt, és inkább a napfényt élvezik itt, mint a vizet. Az pedig ott, a strand mellett a Santa Catalina erőd, ami a 17. századból származik, és a város védelmére szolgált. És most mondjátok azt, hogy nincsen a La Caleta strandnak arab beütése. Nézzétek, csak ilyen csúcsos kupolája van annak a fehér épületnek ott, közvetlenül a strand fölött. Egy kicsit tovább sétáltunk a La Caleta strandtól, ez még mindig ahhoz tartozik, de nézzétek csak ott a háttérben, a kis szigeten van egy újabb erőd, ez szembe van a Santa Catalina erőddel, ez itt a San Sebastián erőd, ami egészen a 18. századig nem erődként, hanem egy kis szentélyként funkcionált, de aztán a spanyolok úgy döntöttek a 18. században, hogy ezt a szentélyt átalakítják erőddé, hogy még inkább hatékonyabban tudják védelmezni Cádiz városát a kalosztámadásokkal szemben. Hova megyünk most? Jerez de la Fronterába. Jerez de la hajam. Jerez de la Fronterába nem valami nagy összeg a parkolás. Maximum 120 percet lehet itt az erőd mellett parkolni az utcán. Azért itt is körülbelül úgy vezetnek, mint Dél-Olaszországban, meg az autók is úgy néznek ki, különféle módszereket találnak az összetákolásukra. Ilyen például, amikor papírszigetelő vagy papírszalaggal van beburkolva az külső tükör. Szerinted hogy vezetnek itt az emberek? Déliesen. Az összes autón van valami sérülés, a miénken is van. Aha, lazán dinamikusan vezetnek amúgy. Vannak itt is olyanok, akik sietnek mindig mindenhova, de amúgy ritkán hallasz dudaszót. Dudaszót itt azért hallasz, hogyha valaki valakit ismer, vagy mondjuk jön egy robogó és dudál egy rövidet, hogy figyelj, mert jövök. Ennyi igazából. Ezen kívül nyugodtak. Máshol hevesebbek. Az a jó, hogy most nekünk a parkolással eddig szerencsénk volt, mert mindig találtunk valahogy parkolóhelyet. Most is az utcán tudtunk megállni, meg előtte is. Persze valamikor azért tettünk 3-4 kört, de végül is megtaláltuk. Igen, hát nyilván az utcán mindig olcsó parkolni, feltéve, hogyha saját autóval jöttök, akkor azért azt ajánljuk, hogy inkább parkolóházba parkoljatok le, és akkor, hogyha ott leparkoltok, akkor ott biztos, hogy biztonságban lesz a kocsitok. Jerez de la Frontera egyik leglátványosabb épülete, az az erőd, ami mellett mi leparkoltunk. Nagy sajnálatunkra le van zárva még a kert is, oda se tudunk bemenni. Azért szerettünk volna oda ellátogatni, mert van ott egy 8-szögletű torony is, ugye azt is magában foglalja az erőd, ami a 11. századi móridőkre nyúlik vissza,
illetve van ott bent arab fürdő, ugye az arab fürdőkről tegnap beszéltünk, hogy azok miért érdekesek, és egy mecset is található ott. És tudod még miről híres a város? Nézd! A borról. A sherry borról! Ez a bor kizárólag ebben a régióban készül, készítenek belőle száraz fehér borokat és sötét színű édes borokat. Kicsi ez a város, de annál sokoldalúbb, ugye most beszéltünk a borokról, aztán itt van a februártól márciusig megrendezésre kerülő Flamenco Fesztivál is, és a Spanyol Királyi Lovasiskola is itt található, ahol kiképzik a híres andalúz lovakat, és meg lehet tekinteni a kiképzést és az előadás közben is őket, és képzeljétek, ezek a lovak még táncolni is tudnak. És tudod, mi ez itt mögötted? Hú, fogalmam sincs, talán a piac? Ez szép piac. Szerintem ez szebb, mint a Kadézi. Azért ilyen postaládikákat se láttam még, ahol egy ilyen oroszlánfej van. Már több helyen szórakoztam ezzel, hogy beletettem a kezemet a szájába, meg mit tudom én. Szóval itt Andalúziában eddig csak ilyen postaládát láttunk. Itt ülünk a flamenkós hely mellett, aztán néztük az étlapot. Ki kell kérni egy menüt, ami 30-tól van per fő, és ez a menü ez úgy néz ki, hogy csak ilyen hideg tapaszok vannak, és a show az 8 órakor kezdődik. Na most, igen, na most mi szerettünk volna meleg kaját enni, úgyhogy ide most nem ülünk be emiatt, mert tényleg mi nem kis szendvicskéket akarunk enni, hanem rendes helyi kaját, egy jó bikafarkat akartál enni, én meg mondjuk tengergyümölcseit szerettem volna, úgyhogy jön a másik lehetőség. Oda fogunk most menni abba az étterembe, amit a helyiek nagyon szeretnek, a Bar Juanito. Igen, de flamenkót az biztos, hogy fogunk látni máshol, úgyhogy nem bánkódunk, és ti se bánkodjatok. Most csukott ajtókat fogok döngetni. Hú, de jól néz ki itt belül. És itt van mellette ez a másik hely, ez is nagyon jól néz ki. És most így, hogy itt vagyunk, sokkal jobban örülök annak, hogy nem a turistás helyre mentünk, hanem inkább ide, ahova tényleg a helyiek jönnek. Egy ilyen kis félreeső sikátorban amúgy meg se találnád, hogyha mondjuk sétálsz az utcán, úgyhogy most én nagyon izgatott vagyok, hogy jót fogunk enni, jó lesz a hely, úgyhogy drukkoljatok. Gyere gyorsan, mert idő van, mindjárt nyit a hely. Legyél már egy kicsit spanyolosabb, azok mindig mindenhonnan elkésnek. Ha 8-kor nyit a hely, akkor ők richtig 8 óra 10-kor vagy fél 9-kor fognak beesni. És egyébként is nem emlékszel a Kanári-szigetekre? Mañana, mindig azt mondták, majd holnap. Na, majd megyünk. Itt vagyunk most már az étteremben, és kikértük a helyi bort. Az egyik az Tío Pepe, a másik pedig Tío Diego. De megkóstoltuk, és nagyon finom íze van, pont jó lesz a helyi speciális kajánkhoz. Több kis adagot kértünk, nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy milyenek. És most mit fogunk enni? Párolt marhapofát, 1/4 adagot kértünk, azaz egy tapaszt. Nekem elsőre erről a párolt marhapofáról ilyen pörkölt jellegű hús jut eszembe. Nagyon omlós. Nagyon jó. Leginkább a otthoni marhapörkölthöz tudnám hozzá hasonlítani. Nagyon jó. Megkóstolod? Na, kóstold meg egy villával. Végül is én is megkóstoltam, mert rávettél, és tényleg hasonlít a pörköltre az íze. Most viszont nagyon sokan jöttek, jött egy egész csoport, ők bementek, mert bent is van ülőhely, illetve ott a hátunk mögött már tele vannak, úgyhogy most kezdenek el élni 9 órakor. És kinek érkezett meg most a kajája? Az én kajám érkezett meg, amiről a legjobban vártam, a grillezett rákocskák. Ezeket fogom enni, és hogyha jól viselkedsz, adok neked is.
Kérsz? Egyet. És kézzel kell majd enni, kapunk egy kéztörlőt. Megjött a farkas. Na és neked hogy ízlik a sertés? Hát ez is nagyon finom. Ilyen omlós, ugyanúgy, mint a tiéd. És ugye a bortól egy kicsit ilyen savanykás íze van a végén. Lássuk, hogy eszed. Mindjárt én is megkóstolom. Vamos 1, 2, 3, sin estrés. Muéstrame esos pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Vamos 1, 2, 3, sin estrés. Muéstrame esos pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Sé que tú quieres. Megettük a kaját, elfogyott mindkettőnk asztaláról, igaz? Igen, nagyon finom volt a kaja. Az étterem is nagyon szuper, tényleg, csak lassú a kiszolgálás, de borzasztó lassú, már körülbelül 2,5 órája itt ülünk. Most szeretnénk fizetni, sót kértünk volna, ha jött volna a pincér, azt mondta jön, de nem jött, mindegy, felejtsük el, leszámítva, meg félresöpörve, minden hiperszuper. Most pedig várjuk, hogy valaha ide érjen a pincér. Igen. Engesztelésképpen, hogy ennyire lassan szolgáltak ki minket, meg nem jutottak el hozzánk a sóval, meg a szervízzel, ezért egy édes serire megvendégeltek minket, úgyhogy elfogadjuk a bocsánatkérést, a mindenit neki. Ő sokkal édesebb, mint a malagabor. Ő neki édes az utóíze, és a malagabornak nem édes az utóíze. Legalábbis amit mi ittunk. Nagyon finom. Jaj, de jó volt ez a hely. És most hova megyünk? Sevillába? A Borbélyhoz? Szerintem zárva van. De Na, igen. gyerünk. Még vár ránk 1 óra 15 perces út. Így van. Úgyhogy haladjunk szerintem. Haladjunk. Ő egy erős, független nő. És mi a lényeg? Az a lényeg, hogy megérkeztünk Sevillába, és itt van a hotel. Igen, és belül, hogyha beállsz ide a kapun kívül, akkor 6 eurót kell fizetni a parkolásért, de mivel még mindig magyarok vagyunk, ezért itt megálltunk az utcán ingyen. Aztán lehet, hogy mire visszajövünk reggel, addigra nem lesz itt csak a karosszéria. De hát ez ilyen. A biztosító fizet. Amúgy vigyázzunk az autóra, de nézzétek meg, hogy nekünk így vettük át, hogy már le volt húzva az autó. Az autón mi még egy karcot nem csináltunk. Kíváncsi leszek, hogy mi lesz, vagy hogy lesz. Tettem már el egy üveggel. Akkor meg vagyunk. Úgyhogy most be fogunk menni, és akkor becsekkolunk, és végre pihenünk. Igen, van már vagy mennyi is? 11 óra. És Én mit megyek, hiszel, hogy én itt alszok az te utcán? meg Vagy mi? maradjál. Várjál, mert ez így nagyon nehéz amúgy így egy kézzel videózni, meg fókuszálni is. De ne mondjad, én ezt csinálom mindig. Éjszakai fények vannak már itt. Hogy ne bántsa a kis szemecskénket. Na. Megérkeztünk tegnap este ide Sevillába, és hogyha kíváncsiak vagytok a következő részre, hogy mit fogunk ott csinálni, akkor tartsatok velünk, és hogyha ez a rész tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, legközelebb találkozunk. Sziasztok!